Az én nagyanyám volt Szemelve Sarolta, a testvére volt Szemelve Ferenc, a Virci körzeti orvos, aki előtte a Rókus kórházban volt nőgyógyász, mint a Nagy Szemelve. Nagyon örülök, hogy meghívtak, mert egyrészt én nekem a Glovicki Péter az már régóta nagyon jó barátom, és amikor New Yorkba dolgoztam, meg mindig visszajárok Amerikába, én sokat találkozok a Péterrel. Nagy megtiszteltetés, hogy engem meghívtak. Aorta áramlással foglalkozom. Minden egyes aorta repedés az csak akkor olyan klasszifikációk vannak, amikor a beteg bejön és elrepett. Én meg kíváncsi vagyok kvantumfizikával és termodinamikával, hogy miért reped el. Gondolom, hogy az egész beteget kell kezelni, tehát én csak egy segédeszköz vagyok, a természet gyógyít. Megmondom, hogy mit lehetne csinálni, de alapvetően, ha azt csinálja a beteg, akkor a természet gyógyítja, mert nem én. Én csak nagyon sokat megtanulok és próbálok segíteni, de én csak a receptet tudom adni. Beteg megfogadja vagy nem? Mert ha például nem akar, nincs betegségtől és nem fogja fel, akkor nem tud meggyógyulni. Ha intenzíven valaki feladja, az meghal, az elmegy. Ha én motiválom és az egész család ott van, akkor állati kedve van élni, és akkor nem adja fel. Szeretem megoldani az oki problémáját a dolgoknak, és ezért lettem az, ami. És még most is, ugye?